a templom. Jézus kijött a templomból és elindult. Tanítványai odafordultak hozzá, és mutogatták neki a templom köveit. Erre megjegyezte: látjátok ezeket? Bizony mondom nektek, nem marad itt kőkövön, amit le ne rombolnának. Jeruzsálem pusztulásának előképei. Amikor az olajfák hegyén leült, egyedül tanítványai járultak hozzá, és kérdezték: mondd meg nekünk, mikor következik ez be, s mi lesz a jel eljöveteled és a világ vége előtt? Jézus így válaszolt: vigyázzatok, nehogy valaki félrevezessen benneteket. Sokan jönnek majd a nevemben, s azt mondják magukról: én vagyok a Krisztus, és sokakat megtévesztenek. Háborúkról fogtok majd hallani, s háborús hírek fognak keringeni. Vigyázzatok, ne kerítsen hatalmába benneteket a félelem, ezeknek be kell következniük, de ez még nem a vég. Nemzet nemzet ellen, és ország ország ellen támad. Éhínség, ragály üti fel a fejét, és a föld megrendül itt is, ott is. De ez még csak a kezdete a gyötrelmeknek. Szorongattatásban lesz részetek, megölnek benneteket, s a nevemért minden nemzet gyűlölni fog titeket. Sokan eltántorodnak hitüktől, elárulják és gyűlölik majd egymást. Számos hamis próféta fellép, és sokakat tévedésbe ejtenek. A gonoszság megsokasodása miatt sokakban kihűl a szeretet, de aki mindvégig kitart, az üdvözül. Az országnak ezt az evangéliumát hirdetni fogják az egész világon, bizonyságul minden népnek, és akkor jön el a vég. Jeruzsálem pusztulása. Amikor majd látjátok a szent helyen az iszonyatos pusztulást, amelyet Dániel próféta megjövendőlt, aki olvassa, értse meg. Akkor, aki Júdeában van, meneküljön a hegyekbe. Aki a háztetőn van, ne jöjjön le, hogy kivigye a házából holmiát, s aki a mezőn van, ne térjen vissza, hogy elvigye köntösét. Jaj a várandós és szoptatós anyáknak azokban a napokban! Imádkozzatok, hogy ne télen vagy szombaton kelljen menekülnötök. Akkora lesz a gyötrelem, amilyen még nem volt a világ kezdetétől mindmáig, és nem is lesz. Ha nem rövidülnének meg azok a napok, nem menekülne meg egyetlen ember sem. De a választottak kedvéért megrövidülnek azok a napok. Az álmessiások. Akkor, ha valaki azt mondja: íme itt a Krisztus vagy amott, ne higgyétek, álpróféták és álkrisztusok fognak fellépni, és nagy jeleket és csodákat visznek végbe, hogy megtévesszék, ha lehet, még a választottakat is. Lám előre megmondtam nektek. Ha tehát azt mondják nektek, hogy kin van a pusztában, ne menjetek ki. Hogy a házban rejtőzködik,
ne higgyétek el. Amint a villám napkeleten támad, és napnyugatig látszik, olyan lesz az emberfiának eljövetele is. Ahol a hulla van, oda gyűlnek a kesejük. A megváltó megjelenése. Mindjárt egy gyötrelmes napok után a nap elhomályosul, a hold nem világít, a csillagok lehullanak az égről, és az egek erői megrendülnek. Akkor feltűnik az égen az emberfia jele, és a mellét veri a föld minden népe, mert látja, amint az emberfia eljön az ég felhőin, nagy hatalommal és dicsőséggel. Elküldi angyalait hangos harsona szóval, s összegyűjtik a választottakat a szélrózsa minden irányából, az ég egyik szélétől a másikig. A fügefáról szóló hasonlat. Vegyetek példát a fügefáról. Amikor hajtása már zsendül, és a levelei kibontakoznak, tudjátok, hogy közel van a nyár. Így, amikor ezeket látjátok, magatok is megállapíthatjátok, hogy már közel van az ajtóban. Bizony mondom nektek, nem múlik el ez a nemzedék, míg ezek be nem következnek. Ég és föld elmúlnak, de az én igéim el nem múlnak. Felhívás az éberségre. Azt a napot és órát azonban nem tudja senki, az ég angyalai sem, a fiú sem, csak az atya. Az ember fiának eljövetelekor úgy lesz, ahogy Noé napjaiban történt. A vízözön előtti napokban ettek, ittak, nősültek, férhez mentek egészen addig, amíg Noé be nem ment a bárkába, s jött a vízözön, és el nem ragadta minnyájukat. Ugyanígy lesz az ember fiának megjelenésekor is. Akkor, ha ketten lesznek a mezőn, az egyiket fölveszik, a másikat ott hagyják. Ha két asszony őrül a malomban, az egyiket fölveszik, a másikat ott hagyják. Legyetek hát éberek, mert nem tudjátok, melyik órában jön el uratok. Gondoljatok erre, ha a házura tudná, hogy melyik órában jön a tolvaj, bizonyára virrasztana, és nem engedné, hogy házába betörjön. Legyetek hát készen, mert az emberfia abban az órában jön el, amelyikben nem is gondoljátok. A hű szolga. Ki a hű és okos szolga, akit ura háza népe fölé rendelt, hogy idejében enni adjon neki? Boldog az a szolga, ha ura hazatérve ilyen munkában találja. Bizony mondom nektek, egész vagyona fölé rendeli. De ha a szolga hitvány, s magában azt gondolja, hogy késik a gazdám, ezért ütni-verni kezdi a többi szolgát, és együtt eszik-iszik a részegekkel. Ura egy olyan napon jön meg, amikor nem várja, és olyan órában, amikor nem is sejti. Ketté vágatja, és a képmutatók sorsára juttatja. Ott sírás és fogcsikorgatás lesz.